A felkészülés 5. hetét zárja a Máté Szalkai labdarúgó csapat. Fogarasi Zoltán heti 5 tréninget vezényel a játékosoknak, akik már túl vannak 5 edzőmeccsen is. Az időjáráshoz igazodva hazai környezetben, szabadban és teremben, valamint Nyírbátorban, a műfüves nagypályán gyakorolnak a játékosok. Az edző elmondása szerint abszolút elégedett a labdarúgók hozzáállásával, szinte minden alkalommal teljes volt a létszám. A csapat és a szakember túl van az ismerkedési szakaszon, és már körvonalazódik a rajton pályára lépő kezdő 11 is. Meg kellett találnom néhány embernek a posztját, hiszen az a korábbi elmondások alapján ugye nem mindenki játszott úgymond a helyén, de nyilván minden edző más, mindenki más elképzeléssel dolgozik. Én úgy érzem, hogy megtaláltam itt a játékosoknak a pozícióját, ez egy nagyon fontos tényező. Alapból nem volt gyenge ez a csapat, a legnagyobb erősítésünk az volt, hogy együtt maradtunk, és csapatjáték szintjén biztos, hogy előrébb léptünk már, egy újfajta játékot fogunk játszani. Annyiban újfajta, hogy az eddigiekhez képest, nyilván a labdarúgás rendszerében ez egyáltalán nem számít majd. Annak az edzőmérkőzéseink elég biztatóak, bár én mindig azt mondom, hogy puding próbálja az evés. Az eddigiekkel a játékosok is elégedettek, de ők is kíváncsiak arra, hogy tétmérkőzésen mire lesz képes a csapat. Jelenleg úgy minden megvan, de hát az a baj, hogy most még csak felkészülés van. Aztán éles helyzetben majd kiderül, hogy mind kell még esetleg változtatni. Talán a helyzeteinknek a nagyobb százalékban kihasználni a helyzeteinket, mert sok helyzetünk van. Volt is az ősszel is, de keveset értékesítettünk. A szurkolóknak nem kell sok új arccal megismerkedniük tavasszal, mindössze 3 új játékos van a 19 futballistás számláló keretben. 2 ember távozott, a Körösi Norbert kapus, illetve a Kis Holland sérülés miatt talán abba is hagyja, vagy máshol kezelteti magát, de ők távoztak a csapattól, 2 érkezőnk van, a Félegyházi Viktor kapusposzton, illetve a Barzó Gergő, őt mind védelemben, mind a támadó pozícióban lehet használni, egy elég univerzális játékos. Mi mindig még szeretnénk igazolni egy támadó típusú játékos, hát ez a pár nap, még hátra az átigazolási időszakból talán esélyt ad arra, hogy ebből legyen valami. Ha nem, akkor ez a 18, illetve 19-es keret, ugye egy ifistával bővült a keretünk, Gergely Mátét ide vettük, nagyon tehetséges, ügyes fiatal. Helyi fiatal, fogékony a munkára, teszi a dolgát, nem szalad el a nehéz munka elől, úgyhogy vele mindenféleképpen egy főre bővült az alap 18-as létszámunk. A Máté Szalkai MTK még 3 meccset játszik a tavaszi rajtig. Vasárnap a Nyírgyulaj, a jövő héten pedig a Nagybánya és a Rakamaz ellen lép pályára Fogarasi Zoltán együttese.